Rendben, úgy tűnik, indulhatunk. Köszönjük, hogy itt vagytok ma esti találkozónkon. Nem gondoljuk, hogy ilyen ünnepi időszakban túl sok ember jön ma. Megértjük, hogy sok dolog van, ami történik az életünkben, de azok számára, akik itt vannak, és úgy gondolták, hogy jelen lesznek a ma esténken, mivel a mai nap nem ünnepnap, úgy gondoltam, hogy meg fogjuk tartani. Remélem mindenkinek csodálatos karácsonya volt, és természetesen hamarosan átlépünk az új évbe. Mit is csinálunk itt ma? Megtalálom. Mindenki szeretném, ha tudná, hogy a mai témánk elsődlegesen a neuropátia lesz. A neuropátia történhet kezeinkben, lábainkban, lábfejünkben. Sok ember a világon szenvedett a problémától. Szóval ebbe fogunk egy kicsit belemélyedni, és hogy mi az, ami ezt okozza. És természetesen mit tehetünk, hogy visszafordítsuk ezt a folyamatot. Nem diagnosztizálunk, nem gyógyítunk, csak tudományos információkat osztunk meg, amelyek elérhetőek. És hogyan vonatkozik, hogyan kapcsolódik ez a technológiánkhoz, hogyan tudjuk használni ezt. Mielőtt elkezdődött ez a webinárium, egy orvosbarátommal beszéltem, akinek van egy pár cicája, és állítottam nekik infoboostot ezeknek a kis cicáknak, és ez igazán jó mulatság volt. A cicák 6-7 évesek, és betegségeik vannak. Nagyon érdekes. Meg fogom ezt osztani veletek, mert ez mindenkire vonatkozik. A technológia használatával, amikor használjuk megfelelőképpen, akkor értelmezéseket kaphatunk, és megértünk dolgokat. Bemegyünk az irodánkba, és ott van az a terület, ahol fel van sorolva a rengeteg betegség, ez több száz, ez az összetevők jelzései magyarul, amikor hangmintát adunk, akár ember, akár állat számára, megadja a százalékokat, preferencia sorrendet látunk. Bármi, ami a 90-es, 80-as kategóriába tartozik, érdemes megnézni. Rejtély, hogy ezeknél a kicsi állatkáknál milyen problémák lehetnek, még akkor is, hogyha tudjuk, hogy vannak problémák. Szóval használom a technológiát arra, hogy jobban meg tudjam határozni, hogy mire fókuszáljak. Tehát mit is tettem? Azt a részét nézem a technológiának, ahol fel vannak sorolva a betegségek, tünetek, és az orvosnak a véleményét vettem alapul, és az alapján gyanítottam, hogy mi lehet a probléma. És akkor megnéztem ilyeneket, hogy gyulladás, fertőzés, emésztés, bármi, ami a gyulladással kapcsolatos. És mire jöttem rá? Mindkét állatkánál az derült ki, hogy tüdő érintettsége van, főleg milyennek az oka? A fertőzés. Az egyiknek a tüdejében volt a fertőzés, a másiknak a húgyúti rendszerében. Hogyan jöttünk erre rá? Tehát megnézzük azt az összetevők jelzései részt, és hogyha megtörtént a hangmintaadás, akkor azt találjuk, hogy abban a listában, ott vannak a könyvtárunkban a legmagasabb százalékokon mutatkozó értékek, és ez segít visszafordítani és semlegesíteni ezeket a problémákat. Szóval arra jöttem rá, az volt a megfigyelésem, hogy amikor olyan összetevők vannak, amik 90 vagy akár magas 80%-on lévők, akkor arra figyelni kell. Ha sok van ezek közül, mondjuk ilyen 6-10,
van 90% fölött, vagy 80, magas 80-nál, akkor arra oda kell figyelni. Az intelligencián kommunikál, azt kommunikálja, hogy szükségem van ezekre a bizonyos összetevőkre. És amikor ezeket összekombináljuk, akkor egy mintát hoz létre, amiről azt mondjuk, hogy aha, tehát itt egy fertőzés lehet, egy húgyúti fertőzés, gyulladás is van. Van még sok mikróba is jelen. Ilyen dolgok, hogy antimikrobiális magasan látható, olyan, hogy tehát gyulladás ellenes magasan mutatkozik. Aztán van még gombaérintettség is. Valójában az egyik összetevő, ami az egyik kedvencem, a lomatium, úgy van leírva, lomation, több évvel ezelőtt jöttem rá, hogy ez a lomation egy fertőzés, egy tüdőben lévő fertőzésre utal, ami mikrobiális problémát jelent. Szóval megtettem ezt kb. 10 perccel azelőtt, mielőtt idejöttem volna. Küldtem egy információt a cicáknak, és küldte a képeit a cicákról, ketten vannak, küldte a nevüket, azt, hogy a nemüket, a születési évüket, 3 infobusztot hoztam létre. Igazából csak 2 van a PET programban, de én 3-at csináltam, és hogy csináltam ezt? Tehát kiválasztom vagy az emésztést, vagy a multitápanyagosat, vagy a méregtelenítőt. A végén még mindig van arra lehetőség, hogy tehát ott az alsó panelba egy másikat beépítsünk. Én is ezt tettem. És kiválasztottam ugye a 90% fölöttieket, aztán ebben benne volt az a boost, amit kiválasztottam, vagy például a detox, vagy a tápanyagos, és akkor így tudok 3 infoboostot összeépíteni, speciálisan az állatok számára. És általában vagy a detoxot, vagy a tápanyagosat állítom be. Ez leginkább befedi a problémákat, és akkor az egyedik, tehát alsó panelbe pedig beépítem a egyedit, lemegyek 90-ig, bemegyek a kategóriákba, és néha is megnézek ilyen dolgokat, mint enzimek, probiotikumok. Azt találtam, hogy a legtöbb szervezetnek szüksége van további enzimekre, probiotikumokra, és azt is találtam, hogy az egyik cica radongáz kitettséget mutatott, 90%-osan, amiből arra következtettem, hogy a cica valahol radongázhoz jut. Nagyon nagyszerű, hogy ezt tudjuk azonosítani, mert a radongáz rákkeltő. És akárhol elérhető, akkor fertőzést okoz. Tehát a technológiánk arra lett kitalálva, hogy azonosítsa és blokkolja ezeket a káros energiákat. Minden energia, akár a radongáz, akár bármi egyéb, hogyha pici elemeire bontjuk, akkor ott már energia van. Meg kell találni azt az energetikai egyensúlyozatlanságot, hogy hol van, akár embernél, akár állatnál. Csak emlékeztetnek benneteket, hogy mielőtt mélyebben belemerülnénk, az nyilatkozatomat kell, hogy megosztam. Tehát az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA értékelése, vagy bármilyen szabályozó szervezet értékelése alá. Nem szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget, fertőzést. Az információ, amit megosztok, kommentári vélemény többnyire,
tudjátok, hogy a legtöbb személyes tapasztalataimon alapul. Az szerint, ahogy a tudományt jelenleg látom. Oktatási és információs célokkal osztom meg. Ez az információ nem szándékozik, hogy helyettesítsen bármiféle orvosi tanácsot, vagy diagnózist, vagy kezelést, és ne hagyd figyelmen kívül a professzionális orvosi tanácsokat, vagy késlekedjél keresni kezelést, azért, mert én megosztok információt. Minden erőfeszítést megteszek, hogy az információim pontosak legyenek, de nem tudok felelősséget vállalni az esetleges hibákért. Amikor megnézem, megtalálom itt, keresem, amit mondani akarok. A témánk a neuropátia. A címe, azt a címet adtam, hogy a neuropátia és a nyerstej. Direkt adtam ezt a címet. Lehet, hogy gondoljátok, hogy semmi köze egymáshoz, de van. Mindig van kapcsolat. A későbbi részében a prezentációnak megosztó információt annak az értékéről és jótékony hatásairól, amit a nyerstej ad. A tej elég kétségesé vált az utóbbi időben, mert mindig nem megfelelő irányba irányítottak bennünket az egészséggel kapcsolatban. De ezt is céllal csinálják. Azért, hogy ártsanak nekünk. Hogy ne legyünk egészségesek. Hogy jobban függjünk tőlük. És azoktól az megoldásoktól függjünk, amelyeket ők adnak nekünk. Ez is egy ilyen rejtély. És azok az információs tehát ilyen félrevezető dolgok, amikről azt mondták, hogy a tej az rossz. Különösen a teljes teljes tej. Én egy ilyen tanyán nőttem fel, vagy farmon nőttem fel, ahol tehenek voltak. Minden szerves volt. Legeléztek a tehenek, füvet legeléztek. Nem volt pasztőrözött tej. Nyers, pasztőrözötlen tejen nőttem fel. Hogyha lesz időnk, belemerülünk ebbe is, de a fő dolog, amiről beszélni tudunk, és amikor kutatok, mindezeket a különböző témákat, a neuropátia az egyik olyan, ami elém került, és társaságok, barátok emlékeztettek erre, a korombeliek. Sokan közülük szenvednek neuropátiától. Nagyon sok ember szenvedett a problémától. Nagyon érdekes, a szünidei időszakban kaptam egy csomagot egy ismeretlen küldőtől. Egy kis eszköz volt benne. Talán nem lehet, hogy beleteszem a következő élevelembe. Pont beleillett ebbe a témába, amiről ma beszélünk. A neuropátiával kapcsolatban. Egy kicsike eszköz, megnéztem az interneten, lehet venni olyan $30-40. Egy nagyon jó kis eszköz. Egy olyan valami, meg fogom mutatni, de most itt nincs itt nálam. Ez egy kicsi eszköz, egy ilyen térképszerű, le lehet rakni. Aha. Elemmel tölthető, rá egy ilyen frekvenciát ad, frekvencia tartományt vagy gyűjteményt. 8 különböző beállítás létezik,
frekvenciabeállítás, és 90 különböző értékű és erősségű program. Ahogy megnéztem az interneten, és több információt kerestem vele kapcsolatban, ez az eszköz arra lett létrehozva, hogy a neuropátiában segítsen az embereknek. Amikor megtaláltam ezt az információt, meg kell, hogy értsétek először is, hogy mi is az a neuropátia. Ez az idegek sérülése. A kutatásaim szerint egy nagyon rossz dolog. Lehet, hogy nem érzed a lábadat, a lábaujjadat. Vannak dolgok, amik ez előtt történnek. Általában azért, mert a keringési rendszerünk, az ereink nem megfelelően működnek. Vérögök keletkeznek. Beszéltünk erről már az elmúlt hónapokban, hogy mi is ez. Vannak kutatók, akik azt mondják, hogy a cukor is okozhatja ezt, azt, hogy nem megfelelő olajokat fogyasztunk. Ezeket a dolgokat találtam, ami a keringési problémákra utalhat, hogy annak az oka lehet. A cukor és a rossz olajok. És mit tesznek ezek? They actually can put slices in the endothelia wall of the artery or veins. Az artériákban, vénákban okoznak ezek problémát, és mi történik akkor? A szervezetünk koleszterinnel kapcsolatos problémákat fog mutatni. A véráramlás azon a területen nem megfelelő lesz. Rengeteg ilyen keringéssel kapcsolatos probléma merül fel. A lábainkban tipikusan az a része, amikor ez leginkább történik. Ha a keringés csorbát szenved, akkor a azt jelenti, hogy a sejtjeink nem kapják meg, amire szükségük van. Oxigén, tápanyagot, megfelelő anyagokat, és ezért kezdenek elhalni. Ez történik az idegsejtjeinkkel is. Amikor ez történik az idegsejtjeinkkel, akkor nincs. Különböző stádiumai vannak ennek. Egy bizonyos stádiumában fájdalommal jár. Tehát ilyen rázkódással vagy tikkeléssel is járhat. Amikor eljut a fájdalom pontig, akkor vannak bizonyos jellemzők, amik történnek. Sok ember érzi a lábfejében, ujjaiban, lábujjaiban. Tehát nem megfelelő, tehát nem megfelelő a keringés. Lehet, hogy nem is érzi már. Baktériumfertőzés is lehetséges, ami növekszik, szepszishez vezethet, amikor az endotoxinok hátrahagyott mérgei megjelennek, és akkor már ellenőrizhetetlenné válik ez a folyamat. Tehát ez a neuropátia, és ez nagyon sok embernél problémát okozhat. Meg kell oldani, vissza kell ezt fordítani. Mi van, amit tudományosan segíthet? Érdemes ezt megnézni. Sok ember, ahogy idősödik, szintén áldozatává esik ennek. Például van a tehát cukorbetegséggel kapcsolatos neuropátia, de mindig a keringés az alapja. Sokat tudunk a ilyen keringési problémákról, de osztok meg veletek olyan információt, ami a neuropátia
történik. És akkor itt nem nagyon lehet ezt megállítani. Olyan információhoz jutottam, amit korábban nem tudtam. Azt találtam, ez egy történet, amivel találkoztam valahogy kutatási területben, egy férfiról van szó, itt az Egyesült Államokban, és repült Görögországba, mert ott született, onnan származott, neuropátiától szenvedett. Ez nagy, tehát rossz hatással volt az életminőségére. Szóval visszament a szülőhazájába, Görögországba, és egy kis farmra ment, ahol a rokonai voltak, és ott maradt egy ideig, és azt mondja, hogy hűha, egyre jobban érzem magam. Jobban kezdenek működni a szerveim. Jobban működik a szervezetem. És akkor megnézték, hogy mi történhetett. Elment az USA-ból, elment Görögországba, és napról napra egyre jobban van. Mit eszik, mit fogyaszt, mivel táplálkozik. Szóval, hogy rövidre fogjam, néha meg kell nézni ezt a nem mindennapi dolgot. Azt találták, they worked with it for a portion of a year. They figured out what was causing it. Tehát próbáltak kideríteni, hogy mi lehet itt a háttérben. Milyen dolgok történhettek. Amikor azonosították, szerettek volna megtalálni, hogy mi van az első helyen, és hogy tudják ezt másolni. Hogyha tudjuk ezt másolni, akkor jóban haladunk. Mit tettek? Időt töltöttek, mindent megnézték, hogy mi az, amit evett, milyen módon változott meg az életmódja, mit csinált, mit változtatott ahhoz képest, amit az Egyesült Államokban csinált. Érdekes megfigyelésekre lettek figyelmesek, ezeket összerakták, és azt mondták, hogy próbáljuk egy megoldást adni más emberek számára, és nézzük meg, hogy lesz-e ugyanez az eredménye. Szóval, hogy rövidre fogjam, ezt tették, több ezer emberrel, először csak pár százzal, aztán ezrekkel, és hasonló eredményekre jutottak. Amikor ezt az információt megkaptam, azt gondoltam, rengeteg embert ismerek, akiknek ilyen betegsége van. És itt van nekünk a cégnél a részeként az az előny, hogy ki tudunk próbálni dolgokat, anélkül, hogy el kellene menni megvenni azokat fizikai formában. Szóval úgy gondoltam, hogy megosztom veletek ezt az információt, ami rám óriási hatással volt. Ebben a tudományos felfedezésben azt találták, hogy enzim, amit a szervezetünk készít, megsérti, vagy tehát rongálja az idegsejtjeket, és ez indítja el a neuropátia folyamatát. És akkor hogy is van ez az enzim dolog? És amikor rájöttek, hogy ez a része, vagy ez az oka a neuropátiának, meg lehet nézni az étrendjét mindenkinek, hogy milyen fajta ételeket fogyasztunk, ez mit okoz, minek a leépülését hozza létre. Végig lehet ezt nyomozni, de már tudjuk ezt az információt, hol van az az enzim, vagy mi az az enzim, amit a szervezet létre tud hozni, és okozhatja ezt a problémát. Mi az életmódunkban az a pont, ami erre hatással lehet. Meg kell oldani ezt a problémát valahogy, ami ezt a neuropátiát okozza. Mielőtt beleugranék a megoldás részbe, egy picit visszautalak egy beszélgetésre, ehhez
a kis elektronikus eszközhöz, amiről beszéltem itt egy pár perccel ezelőtt, hogy rárakjuk a lábunkat, beállítjuk a megfelelő programra. Jövő héten megadatom. És bekapcsoljuk. Ez nagyon jó mulatság volt, különböző frekvenciákat kipróbálni, és lehet érezni, ahogy árad fel a lábainkba. És tudjuk használni a kezeinkre is. Ennek a technológiának a dizájnja az ideg szöveteket stimulálja. És akinek neuropátiája van, azt tapasztalják, hogy erősíti őket, és az idegek kommunikációját javítja, az idegsejtek javítja, és a keringésre is jó hatással van. Ez nagyon jó dolog. Szóval minden nap használom. Különféle frekvenciákban. Nem drága, $30-40, meg lehet keresni az interneten. Minden információt meg fogok adni, hogyha gondoljátok. Nem tudom, ki küldte, senki nem volt ráírva, de tökéletesen beleillik ebbe a prezentációba most. Két oldalról közelítünk, a technológia, elektromágneses oldalról, és van egy másik, ami a botanikai oldalról közelít, azok a gyógynövények, amik blokkolik azt az enzimet, ami neuropátiát okoz. Tehát, hogyha ez az enzim helyére kerül, akkor megszűnik ez a blokkolási folyamat. A technológiánkkal ugye abban tudunk segíteni, hogy a máj és ezek a botanikai új lenyomatok eljusson a szervezethez nagyon hatékony módon. Arra is rájöttem, hogy ezt a technológiát használom, hogy nagyon sok dolog van, ami blokkolni tudja a szervezetet abban, hogy fel tudja a tápanyagokat használni. Tehát a tápanyagok beépülését sok dolog blokkolhatja. És hogyha ez nem direkt van, akkor meg kell ezt találni. Ha találunk egy olyan formulát a megfelelő összetevőkkel, aminek az az értéke, hogy megoldja ezt a problémát, akkor az azt jelenti, hogy megkaptuk azokat a fitokémiai anyagoknak az információját, aminek a hiánya blokkolta a szervezet működését. Tehát eljut az információ a szervezetünkhöz, a limbikák technológiájával, azaz információ energia formában blokkolhatatlan. Pontosan oda megy, ahová kell a mezőnkbe. Próbáljuk erősíteni az egyensúlyt, megteremteni a szervezet energia mezejében. Erre szolgál a technológiánk. Megnézem abból a szempontból is, hogy pont azt kapom meg, amire szükségem van. Jelentős az a hatás, amikor kibillenünk az egyensúlyunkból, amikor a hangmintát megadjuk, akkor látjuk azokat a gyógynövényeket, összetevőket, amelyek azonosíthatók a 90-es tartományban. Ezek azt mutatják, hogy ezek a területek, amiben hiány szenved, amire a szervezetnek szüksége van. Tehát ezekből kell, hogy kapjon a szervezetet. És ezek preferencia sorrendben vannak állítva, 90% fölött, vagy magas 80%-on. Ez azt jelenti, hogy a szervezetemnek erre szüksége van ahhoz, hogy az egyensúlyt visszakapjam. Mielőtt
a gyógynövényi oldalról beszélnék, hadd osszam meg azt az információt, hogy amikor használjuk ezt az elektromos eszközt, ez így csipkedheti a talpunkat vagy a kezünket. Végigmentem mind a 8 beállításon, és mind az összes beállításon, hogy lehető erősebben vagy gyengén. Nem mindig jutottam el a legmagasabb fokozatra, mert az már túl erős volt nekem. Azok az emberek, akiknek neuropátiája van, és a rosszabbik fajtája, többre van szüksége, több energiára van szüksége az ereknek, hogy képes legyen újból kommunikálni. Tehát lehet, hogyha neuropátiád van, akkor ezt nem érzed, és végig kell menni a fokozatokon. És ahogy mész végig a fokozatokon, úgy javulsz. Tehát amit mondani tudok, miután egy hétig használtam, már éreztem a különbséget. Tudjátok, hogy minden másnap kocogok, futok. Az alacsonyabb, tehát a térdemtől lefelé, amikor először kezdtem kocogni egy évvel ezelőtt, hát az nem egy kicsit kellemetlen volt. Kicsit így fájt is, meg feszült, de miután már csinálom egy ideje, egyre jobb lett. De mióta a technológiát használom, egy hét alatt meglehetős javulást éreztem. Amikor futok, a kocogás végére az alsó lábszáron egy kicsit fájt, nem annyira, de azért kicsit fájt, és fáradt is voltam. Mióta használom ezt a kütyüt, azóta nincs ez az érzés. Tehát a kommunikációt segíti, és úgy gondolom, akik ilyen 70 év feletti emberek, már a szklerózis elindul náluk az évek előre haladtával, és egy csomó dolgot nem tudunk helyesen csinálni. Ez megtörténhet bárkivel, és nagyon nagy javulást tudtam elérni, mióta kocogok. És akkor most meg ez az eszköz is segít. Akkor nézzük azt a tudományos kutatást, ami a neuropátiával kapcsolatos. Szóval 3 enzim, amit a szervezetünk produkál. COX-2, PGO2, MMP13. Nem érdekes, hogy hívják, 3 enzim. Nem kell ezeket megjegyezni. A szervezetünk képes, tehát hozza létre ezeket az enzimeket. Aha. Tehát 3 enzim, amit a szervezetünk hoz létre, és ez vezet a neuropátiához. Amikor ezt felfedezték, tehát az orvosok nyilván gyógyszert használnak. Megnézik a kémiát. Van-e a természetben olyan, ami képes visszafordítani? Vagy megállítja ennek az enzimnek a produkálását? Sok hónap elteltével arra jöttek rá, hogy van 5 dolog, amit, ha összeraknak, akkor képes megállítani ennek az enzimnek a termelődését, ami a neuropátiát okozza. Tök jó, nem? És ami még jobb,
Itt van ez az 5 gyógynövény, fitokémiai összetevőivel. Minden egyes eleme ott van a könyvtárunkban. Szóval ott van a hírlevelem végén az infoboost, csak 5 összetevőből. Ezek az prickly körte, ez egy olyan fitokémiai anyag, ami blokkolja ezeket a káros enzimeket, amit a szervezetünk gyárt, ami neuropátiához vezet. Ez nagyon jó. Következő. Nézem a kutatást. A következő. A passion flower, ez nagyon sok összetevőnek az összetevőinek egyéb jótékony hatásai is vannak. Például álmatlanságban segítenek, idegrendszer problémáiban jó hatással vannak. Ez a passion flower, aztán a GABA, a GABA az nyugtató hatással van. A passion flower szenvedélygyümölcs, nem tudom, mi a neve. Korábban már találkoztam ezzel, nagyon sok dolgot csinál. Ez a májva gyökér, ez a marshmallow root. Nagyon hatékony, gyulladás ellenes, stresszcsökkentő, fájdalomcsillapító, feszültségcsökkentő, és jó hatással van húgyúti fertőzésre, meg az izmokra is. Van még egy, ezt nem tudtam, hogy benne van a könyvtárunkban. Azt gondoltam, hogy nincsen benne, de benne van. Aztán rájöttem, hogy végig is többet van. Corydalis. Corydalis. Nem tudom, mi ez magyarul, ott van benne a könyvtárunkban ez is. Ez egy olyan Észak-Japánban terem egy növény. Azt találták, hogy nagyon hatékony, és a neuropátiás fájdalomban nagyon jó hatással használható. Már régóta használják erre a célra. Szóval ezt is hozzátettem. Következő. Kaliforniai mák. Ez egy mák. Azt mondják, hogy hipnotikus hatása is van, de nagyon jó a fájdalomcsillapító hatása is. És természetes nyugtató hatása is van. Az idegrendszeri feszültségoldó hatásáról is ismert. A stresszes migrénnél is jó hatással van. Szóval ezek azok a gyógynövények, amelyek segítenek abban, hogy visszaépítsék ezt a neuropátiás folyamatot. Arra jöttek rá, hogy ez az 5 összetevő olyan valamit csinál, ami valóban fantasztikus. Más dolgokat is csinál, de megállítja a szervezetünk káros enzim termelését. Tehát annak a 3 enzimnek a termelődését állítja meg, ami neuropátiás tüneteket okoz. COX-2, PG3, MP13, ez a 3 enzim az. Hogyha elmegyünk a hírlevelem végére, akkor látjuk, egy infoboost van ott, úgy neveztem el, hogy Neuroboost. Ott van benne ez az 5 összetevő, a saját irodámba is felépítettem önálló boostként. Ez egy picike boost, de a tudományos kutatáson alapul, ami nagyon hatékonynak mutatja. Azt gondoltam, kipróbálom én magam is. Kíváncsi vagyok, mit tud.
Egy másik, nézem az időt közben, egy másik, erre most már túl sok időm nincsen, ez az agy-bél kommunikációja. Erre is alkottam egy infobuszot. Kutatások szerint az idegek egyensúlyát a szervezetünkben egy ilyen agy-bél kommunikáció létrehozása, vagy jó működése is segít. Itt is gyógynövények vannak. Úgy neveztem el, hogy agy-bél kommunikáció. És mit tesz ez? Összekapcsolja az agyunkat és a belünket. Van egy agy a belünkben is, nem csak a fejünkben, és arra jöttek rá, hogy ez a 4 összetevő segítséget nyújthat ilyen esetben. Ez egy ilyen utat hoz létre, egy ilyen szuper utat a neurológiánkban. Ez is csak 4 összetevő, Bifidobacterium longum, az egyik probiotikum, Ginkgo biloba, ezt ugye mindenki ismeri. Lactobacillus brevis, ez a következő. És aztán egyik kedvenc gombám, ez a lion's mane, oroszlán sörénygomba. Tehát ez képes kitisztítani a testet. Nagyon nagy segítséget tud nyújtani nagyon sok probléma esetén. Szeretném még veletek megosztani. Ja, erről jut eszembe, mielőtt még belemerülünk a Nyerstej témába. A hírlevelen végén ott van egy link dr. Brian Ardis-tól. Mindig megosztok plusz információkat is, hogy tanuljunk a COVID, bocsánat, nem akartam kimondani ezt a szót, szóval ebben a témában is. Volt egy olyan kutatás, hogy mi történik most, és mi ennek az eredménye. Más információ is van orvosoktól, aki emberek ezreit oltotta be, és látja, hogy mi ennek az eredménye, hogy betegek többen meghaltak. És ezt mind összefüggésbe hozta az oltással. És azt mondta, hogy ez probléma. Múlt héten megosztottam veletek hasonló tanulmányt pilótákkal kapcsolatban. 1000%-osan nőtt a szívelégtelenség. Ez minden, ami 50% fölött van növekedésben, ez már igen figyelemfelkeltő, de itt még sokkal magasabb növekedésről van szó. Mindenhol a világon tudósok ilyen információkkal jönnek elő, mert rengeteg van belőlük. Sok van ezek közül nekem is. És most új információt is osztok meg, megnézitek, ott van a hírlevelen végén, szerezzetek információt, nézzétek meg. Na, akkor nézzük erről a teljes tejről szóló beszélgetést. Ahogy említettem korábban, ugye évtizedeken keresztül azt mondták az amerikaiaknak, hogy tartózkodjanak a teljes tejtől. Ez itt az Egyesült Államokban így van. Vagy a magas zsírtartalmú tej az nem jó, mert szívbetegséghez vezet, az artériákat roncsolja. Hát ezt mondják már a 80-as évek óta. Ezek a kutatások összekapcsolták vérnyomás problémákkal, 2-es típusú cukorbetegséggel, és azt mondták, hogy ez mind azért van, mert tejet
teljes tejet isznak az emberek. Aztán van egy olyan tanulmány, na mi is történt? Ez nagyon gyakori dolog. Sok minden, amiről az utóbbi években beszélnek, kiderült, hogy tehát félrevezető volt. Azt szeretnék, hogyha rossz irányba menjünk. Az alacsony zsírtartalmú tej, azt mondják, hogy az a jó. Főleg, hogyha pasztőröző van. A tanulmány, amit a szív- és érrendszerről szól, a Lancetben jelent meg ez a tanulmány. Ez az egyik legmagasabb presztízsű orvosi magazin. 2018-ban a Lancetben jött egy cikk, ami azt mondta, hogy amit mondtak nekünk eddig, ez nem igaz. Teljes értékű tej és tejtermék, tej, sajt, kellene, hogy együnk hetente 2-szer legalább. És akik ezt tették, csökkentek a tünetei. Tehát akik tejterméket kezdtek el fogyasztani, a problémáik csökkenni kezdtek. Először 17, aztán 23, aztán 40 körül, 10%-ban. Nem volt szív- és érrendszer, nem volt stroke. Az emberek elkezdtek csodálkozni, hogy hát eddig pont az ellenkezőjét mondták nekünk. Akár a 2-es típusú cukorbetegséggel kapcsolatban is. Tehát azt mondták, hogy nem szabad tejterméket enni. Azt is meg kell, hogy értsük, mi a különbség. A tejtermékek, amit a boltban veszel pasztőrözött, alacsony zsírtartalmú, sok egyéb dolog is van, ami káros. Hogyha van lehetséges módja annak, hogy egészségesen tartott, teljes értékű ételeket vegyél, tejet, nem pasztőrözöttet, az sokkal jobb. Ebből nem lesz problémád. Ebből nem lesz allergia, laktózintolerancia sem. Azért, mert a szervezetnek nincsen meg, a szervezetben nincs laktáz, vagy abban a termékben nincs laktáz, ami megtörni, és tehát a felszívódás nem történhet meg, ezért jön létre az allergia. Hiányzik a laktáz a szervezetből, vagy abból a tejtermékből. De amikor teljes, a pasztőrözetlen tejet fogyasztunk, abban benne van a laktáz, akkor nincsen probléma. A probléma, a legjobb a kecsketej. Pasztőrözetlen kecsketej. A tanulmányban azt is találták, hogy volt 73 ember, aki a pasztőrözött tejtől halt meg. Az egy közülük, tehát egy volt közülük, aki pasztőrözetlen tejtől halt meg. Mindaz, amiről itt szó volt, a WHO és mindazok a szervezetek, ilyen nagy szervezetek a rossz irányba vezettek bennünket. Azt mondják, hogy ezek rossz dolgok. Mindig ezt mondják. Aztán jönnek a tanulmányok, és kiderítik, hogy ez mind nem igaz.
amikor duplikálták ezeket a kutatásoknak az eredményeit, valóban csodálatos eredmények voltak. A teljes értékű tápanyaggal teli. A teljes tej tápanyagokkal teli. Ásványi anyagokkal, aminosavakkal, amit nem fogsz megkapni, hogyha pasztőrözött tejet iszol. Zsírok kombinációja az is megfelelő benne. K1, K2 vitamin, probiotikumok, amik részét képezik a teljes tejnek. Tehát azok a tápanyagok, benne van a kálcium, ami a csontok számára szükséges. Hogyha nincsen meg a K-vitamin és a kálcium, az artériák nem megfelelően működnek, alteroszklerózis alakul ki. Azért akartam ezt megosztani veletek, hogy lássátok, hogy mindaz, amit eddig mondtak éveken keresztül, az nem igaz. Ezzel ártani akarnak nekünk. Arra a következtetésre jutottam, hogy ez az igazság. Amikor ezt a doktorurat hallgatjuk itt a hírlevelem végén, ugyanazt mondja, csak sokkal bővebben. Szóval ezek nagy presztízsű Egyesült Államokbeli egyetemekről származnak, ezek az információk, és ezek a következtetések. Hadd nézzem még, mi van itt. Figyelj! Az a tény, hogy 35 ezerszer leszel inkább beteg, mint a Nyerstejtől, és az ebből készült termékekből. Próbálják démonizálni a Nyerstejet, a pasztőrözetlen tejet. De abban minden benne van, amire a szervezetnek szüksége van, hogy jól működjen. Sok dolog van, sok egyéb dolog a pasztőrözött termékekben, és ezt is tudják. Nem akarják, hogy egészségesek legyünk. 35 ezerszer több dolog van, amitől beteg leszel, mint a nyerstej. Ott benne vannak a probiotikumok. Mit csinálnak a probiotikumok? Akik ott legelnek a mezőn, azt megeszik, és amikor megesszük ezt a nyers, tejen levelt, táplált tehénnek a tejét, akkor az minket táplál. A pasztőrözetlen nyers tej tehát a legmegfelelőbb. 75%-a az immunválaszunknak a patogén baktériumok okozzák. Azt mutatják, hogy senki nem halt meg a nyerstejtől, de nagyon sokan a pasztőrözött tej. Az Egyesült Államokban, az egyik államban, Iowában nincs legalizálva a nyerstej forgalmazása. Pedig pont az az igazság, hogy ez a jó. Úgy tűnik, végére értünk az időnknek. There we are. Okay. So anyways, Kasia, we're at the end of our meeting here. Kasia, visszaadom a szót. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok ma este. I think we're going to. I hope you guys have a great New Year's. I know I am. Csodálatos új évet kívánok nektek.
következő alkalommal, amikor találkozunk, megkeresem azt az eszközt, de a hírlevelem végén is fogok információt adni róla. Hogyha van problémád a neuropátiával kapcsolatban, tudom, hogy ezzel a formulával mindenképpen érdemes segíteni magadon, de megmutatom ezt a másik technológiát, és ezt az elektronikait, vagy elektromos, ezt a kütyüt. Nagyon jó tapasztalataim vannak vele.